I'd like to extend their thanks for your presence and support here. And we've gathered here today to be witnesses of a very special event, as you all know, which is their marriage ceremony of Tibor and Anita, and to rejoice with them. And as we all know, marriage is one of the most challenging of human relationships. It requires a lot of trust, patience, honesty, and above all else, it's sincere commitment on the part of two human beings to seek ever deepening levels of intimacy, love, and understanding. In the beginning of the ceremony, I would like to ask Tibor and Anita a few questions, and we expect to receive the right answers. So, Tibor and Anita, have you come here freely and without reservation to give yourselves to one another in marriage? Yes. Good. I have one more question. Do you promise to love one another as husband and wife for the rest of your lives? Very good. As we all know, a very special feeling brought this couple here today, and it's a feeling we all know because we all experience it from the very beginning of our life. And of course, we're talking about love. And we experience love in all its shapes and forms because when we are born, we learn to love our parents, our mother and our father. And it's a very strong kind of love that we carry in our hearts as children throughout our lifetime. And when we grow up a little bit more, we realize we may have brothers, sisters, cousins, aunts and uncles, and grandparents, and we love them as well. And this is yet another kind of love that we experience towards our family members. And also, we share the love of friendship with many, many people. And this is the reason why there are so many of you are here today. But when we grow up and become mature adults, we realize that we still have a lot more of that feeling left in our hearts. But this love is very special because this love we can share with one person and one person only, and for the rest of our lives. And today, Tibor and Anita, you're standing in front of one another, your family and your friends, because you found that very special person that you'll be sharing your love with for the rest of your lives. And this is a great blessing. And when we think about love, we think about love as a very special feeling, and it is a very special and powerful feeling. But love also is a very special commitment that people take upon themselves. And in a few moments, you will exchange those commitments with one another. And like all other commitments that we may take during this life, whether we take them for 5 years when we sign a car loan, or 25 years when we buy a house, these commitments are eternal. They do not have an expiry date. And we call them marriage vows. And this is what really we pronounce to the world when we pronounce the marriage vows to one another in front of everybody. We pronounce to the whole world, to everyone,
that from this point on, we are united in this very sacred and special union of marriage. And we pronounce these words, and it's not just something we do once and we forget about, but this is something we start pronouncing today, and that you will be repeating to one another for the rest of your lives. Because these words, the marriage vows, are supposed to be treated as holy words in your relationship. And you may not remember every single word that you will hear during the marriage vows, but may the spirit of those words remain in your hearts forever. And just remember, every morning when you wake up, Tibor and Anita, and look at one another with a smile, you're repeating those marriage vows. Every time when you say, I love you, you're repeating those marriage vows. Every time when you do something for one another, you sacrifice your time or anything you may have, you're repeating those marriage vows. So as a couple, it's very important that we all, and you in this case, repeat those words to one another in one shape, in one way or another. And your marriage will not only be a very happy one, but also will be a good example to other couples. We talk about love a lot. We like to, I mean, we are here in the name of love. We like to watch movies about love. Who doesn't? We like to hear songs about love. We do? Okay. Some of us like reading, and we like sometimes to read stories about love. But I bet what everybody likes is hear your friends' stories about love, because everyone here has a story about love. And certainly I do as well. But one wise man wrote something beautiful about love that we'd like to share with you today. And this is what he said. Love is always patient and kind. It is never jealous. It is never rude or selfish. It is not boastful or conceited. It does not take offense and is not resentful. Love takes no pleasure in other people's sins, but delights in the truth. It bears all things, believes all things, is always ready to excuse, to trust, to hope, and to endure whatever comes. Love never ends. Dear Tibor and Anita, all your family and friends came here today because they also know that your love will never end. And now the time has come for the marriage vows. And, excuse me. And I will ask you these questions. And I will ask you to answer these, to give me your answers so everyone can hear. Are you ready? Yes. Okay. Well, in this case, Tibor, I'm going to ask you first. So, Tibor, do you choose Anita to be your wife and to share all of your life with her? Its responsibilities and its freedoms, its tensions and its trials, its joys and its pleasures, to cherish, to love, to honor, and to respect. Is this your heart's promise to Anita? Yes. Very good. Well, Anita, by the way, Tibor gave you his promise already. You still have the time to think. Yes. Yeah? So I understand that Anita wants to sing. So just tell me, should I leave now or should I continue? I can continue? Okay. So, Anita. Okay. I'm going to ask you a question now. Now, Anita, do you choose Tibor to be your husband? And will you share all your life with him? Its responsibilities and its freedoms, its tensions and its trials, its joys and its pleasures, to cherish, to love, to honor, and to respect. Is this your heart's promise to him? Yes. Oh, that's good. Everybody hear that? Well done. Well, and now, Anita and Tibor, you will exchange the wedding bands. And these rings have a very important meaning in the life of a couple, because they don't just remind us of the commitments that we give to one another for life, but anyone who will look at your hand will know that you belong to one another and that you live in the heart of one another. So
Tibor, I'll ask you to take Anita's ring and place this ring on her hand. Anita, no, your turn. I ask you to place this on Tibor's hand. Well, Tibor and Anita, may these rings be for you a symbol of the unbroken circle of love. Love without beginning and without an end. And may they always remind you of the commitments that you made to one another here today. And now I'll ask you to hold hands again, because I have the most formal words of the ceremony that you've been waiting for some time probably, and your friends as well. So Tibor and Anita, inasmuch as you have declared your willingness to be united in marriage, and have signified the same by the exchange of the rings and the vows in the presence of all of these witnesses, therefore I, by the power vested in me by Her Majesty Queen Elizabeth, and the government of the province of Ontario and the Marriage Act, am honored and delighted to pronounce you husband and wife. Congratulations. Thank you. And now we're going to sign some important documents. So I'm inviting this couple to come to this table. Okay. Okay, so I'll ask you to have a seat here. And they'll be signing in front of all of you. Okay, so who wants to sign first? Anita. Okay. Anita, here's the pen. So I'll ask you to place one signature right here. And one more right here. Okay, Tibor, your turn. Same thing, one here. And one more right here. Yes. Thank you very much. I'll ask you now to stand right here, and the witnesses will sign now. Yep. Okay. I can take the flowers. So one signature would be by your Peter, by your last name. So Peter will sign here. Yeah. One more. Peter here. And over there. Okay. Now I'll ask you to sign as well. So by your name, sorry, on this side. Right here. And over there. Okay, thank you very much. Yeah. Thank you. Can you, Tibor, ask them to come back here, the couple? Yeah, okay. Yeah. Okay, so
So we'll go out this way. Okay. So Anita, I'll ask you to come here. Stand here. So Tibor and Anita, because you have chosen a life together, may your joy deepen, may your wisdom increase, may your passion for life in each other intensify, and may your compassion and gentleness towards each other grow. May generosity to yourself, each other, and your community be enhanced. May goodness abide with you always, and may you prosper together. I wish you a lot of love, happiness, mutual understanding. And I'm also very honored to give you this document, 1 for 2, and may this remain 1 for 2 for the rest of your lives. Congratulations. Okay. Thank you. Ladies and gentlemen, I'd like to present you Tibor and Anita as husband and wife. Congratulations. Okay, I guess now you can congratulate the newlyweds. Következő számot az ifjú párat üljük nem sok szeretettel. Ha megfogom két kezem, elmúlik a gomcs a félelem. Ezzel már a fájdalom, és jól tudom, hogy fentül vigyáznak rám. Az jövőbe szólok szem, hidd el, élet nélkülem, közelebb, hogy vagy nekem, és boldoggá teszünk az életem. Az érzés, amit kaptam tőlem, megbecsülöm mindenkinek. Te vagy a jövő, és te vagy a múlt. Te vagy a levegő, és te oltod a szúnyom. Mindenit, ezt én kívánom, én semmit az életben. A szemem zárva, rapadok egy gyermekkosan. Ezzel már a fájdalom, és jó tudom, fentről vigyázzak rám. Ez a jövőbe szóló szerelem, hidd el, élet nélkülem, közülök, hogy vagy nekem, és boldoggá teszed az életem. Az érzés, amit kaptam tőlem, megbecsülöm mindenkinek. Te vagy a jövő, és te vagy a múltam. Te vagy a levegő, és te oszd a szomjam. Ezt én semmit az életem.
semmit az életem. Vigyázzatok az útban! Mindenkinek köszönjük szépen! Eljöttetek el a számunkra, nagyon fontos. Hogy ennyit felvettük a kicsit elhúzódott az időben, de ezért bocsánatot kérünk. Továbbá köszönjük Erzsikének és kedves családjának, amiért ilyen szépen felviszítették nekünk ezt a termet. Továbbá Gratulálnak, aki minket fog szórakoztatni. Mindenkinek köszönjük. Velünk törődtünk. És kívánunk mindenkinek legalább annyi boldogságot, amit most mi érzünk. Kivétel nélkül. Köszönjük szépen. Még egyszer engedjétek meg, hogy köszöntselek benneteket. Az én nevem Elizabeth Lakatos. Minket ért az a megtiszteltetés, hogy feldíszíthettük ezt a termet a családommal együtt. A bizniszünknek a neve Immanuel Decor. Megtaláltuk minket a Facebookon. Bármilyen alkalomra vállalok, akár háznál és dekorálást, lehet egy nagyobb terjedelmű is természetesen. Teljes körű lebonyolítást tudok vállalni videóval, minden beletartozóan, tortakészítővel a legkisebb részletekig. Szerettem volna megosztani veletek, hogy ez egy gyönyörű pár néhány héttel ezelőtt. Én mondom, egy hétig, vagy mennyit volt? Két hét, azt hiszem. 2 hetünk volt arra, hogy megismerkedjünk, és felkértek, eljöttek a házamhoz, hogy szeretnék, ha mit csinálnánk nekik ezt a dekorálást ezen a gyönyörű napon. Szeretném nektek megköszönni, hogy minket választottatok. Kívánjuk az Úr Jézustól, hogy legyetek áldottak, adjon nektek az Úr nagyon sok áldás szerelmetekre, és hogy a szerelmetek tüze soha ne aludjon ki. És mint ahogy az összeadó mondta, a szeretet himnusza, a Korintusbeliek levél nagyon részletesen mondja a Bibliába, de a szerelem az mindent eltűr, mindent elhordoz, mindent megbocsát, és nem rója fel a gonoszt. Együtt örül az igazsággal, és nem rója fel a
haragosságot, a hazugságot elhordozva egymást. Szeretetben, békességben. Ezt kívánjuk nektek. Az Úr Jézus nevében legyetek áldottak, érezzétek jól magatokat. Tavesz baktállal! Köszönjük szépen! Tibi. Hivatalos vagyok oda én is, nem lennék el a százat üzenni is. Hivatalos vagyok oda én is, nem lennék el a százat üzenni is. Régen anyád egy matráson Milánra, de találva vévet formára hagyja szolja, mindjárt. De találva vévet formára hagyja szolja, asszony, asszony, de nem akarok lenni nékem abban, nem parancsolj senki, sem anyám, sem apám. Ahhoz mindenkit szeretek igazán, sem anyám, sem apám. Ahhoz mindenkit szeretek igazán. Nagyon ellenség, azt mondják, hogy megcsavat a mentség. Hagyjatok egy-két marékszalmát, hagyd engem a csókolóban. Hagyjatok egy-két marékszalmát, hagyd engem a csókolóban.
Nem tudom, mit van ez, íz is megtönkretesz, miattal érzed azt. Csak egy dolog érdekel, hozzá tud jussak el. Nem is játszok a kérdésből, nekem sírni nincs okom. Nem is értem azt, hogy mi kell még. Ezért lassított a vidámét, és ezt mindig nézhetem. Alig látok, nézhetem. Vigyél el, az a jó, amit csak kérdezem. Kézem fogsz és elviszel. Vigyél el, mikor elköszönni nem mered, mikor elszakadni nem mered. Vigyél el, minden úgy van, ahogy kívántam. Jó, jó, jó. Nálad egyszerűen bezártam, ha kell, most vállalom. Adok is magamról. Jó, jó, jó. Adok is magamtól, hogy jó elmegyek. Igen, elmegyek vele. Vigyél el, mikor
Gyere közelebb, érezd a mikor várjuk a hajnal, gyere közelebb még. Emelj fel az égi várok rám, ezen évig arra lég. Tudom, hogy néha nyugodjél, félejtettél. Édes, hogy nélküled elveszem, a tűz, ami benned érzek, fogtad már vigyázz.
tudják meg, hogy kinek a fogán. Jaj, de szépen táncol a sor cigány. Legszebb küzdjük a küldő, ha jön a babám. Csináltass meg a csengős sarkon. Hát tudják meg, hogy kinek a babám. Csináltass meg, csengős sarkon tudom. Hát tudják meg, hogy kinek a babám. Hiába teszed a fejedet, úgy értelmezte már nekem. A jövőt életédet való, bárj a szívem érted
Neked akkor itt Alukának raktál pénzt a fejére? Nem, a kosába raktam. A kosába, jó. Következő számot a zenekar küldi. A következő számot Józsika és a zenekar küldi az ifjú párnak. Fogadják sok szeretettel az egész társaság. És az összes szerelmesnek. Éljen az ifjú pár! Az első pillanatban játszanak csupán, már az első csókban vendég a lány, a minden felnéztem, folytatottam már. A szerelem meddig lesz én, a sivák is énekel, meddig teszem én, amíg érdemes van, megszületni kell, neked is el, pedig áldozatlan. A szerelem elvenni őt, tőlem már nem lehet. Arcod közel, a szemem, vigyáztal, egyszerűen állom, nem engedem, hogy kidíváljon, mint színál elég, mint győző. Meddig lesz én, sivák is életemre, meddig tűz a fény, amiért érdemes volt megszületni talán, meghalni sem, adom egy áldozatlan. A szerelem Baba, könyörgöm, mondd el nekem, te tud a világ, miért ne szeretnél már? Könyörgöm, mondd el nekem, te tud a világ, miért ne szeretnél már? Amin a házad előtt elmentem, könnyes szemmel ablakodra felnéztem, minden angyal elkapott a pár, hajó szívem bátortan utána. Még tagadom, elfordult a pár, hajó szívem bátortan utána. Alig a házad előtt elmentem, könnyes szemmel ablakon felnéztem, mint
ragadtam, elkapott a bánom, fájó szívvel vágyottam utána. Mit ragadtam, elkapott a bánom, fájó szívvel vágyottam utána. Egyszer igen, egyszer velem, milyen az én szívem, hogyha